Mondja el, hogy mit álmodott ma. Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok. Nagyon éhes voltam. Velem volt a társam. Ittam a patakból. Maga állat volt az álmában, ha jól értem. Endre vagyok, a gazdasági igazgató. Rácz Mária, minőségellenőr. Palit akar fogni, doktornő? Mondd, Lacikám, nincs valami rendesebb arceszed? De van. Maguk privát kis vicce érdekel. Akkor most mondja el, hogy mit álmodott valójában ma éjjel. Én nagyon szép meglátom magát. Ezt nem hiszem el. Mi van összejött? Maga az érintés szokott gondot jelenteni, nem? De Hát akkor az gyakorolja. Mit gondol? Olyan könnyű nekem itt hülyét csinálni magamból? Belehalok, annyira szeretem magát. én is nagyon szeretem